Sziasztok, én Bence vagyok, ebben a mai videóban Clash Royale-ozni fogunk, 3 meccset fogunk lejátszani, úgyhogy nézzétek meg. Itt is vagyunk a karakteremen. Sajnos az történt, hogy videó kívül játszottam, és nagyon durván kikaptam az összes meccsem, úgyhogy most nem ezzel a deckkel fogunk menni, hanem ezzel. Úgyhogy nézzük is meg, hogy mi fog történni a elkövetkezendő 3 meccsben. Remélem, hogy nyerni azért fogok, és akkor nézzük is meg. Level 11-es karakter. Már nem állunk jól, tehát hogy ilyeneket ad be. Jó, Goblin barál. Első spellét el is fogja használni. Jézusom! Ez így volt? Szóval akkor tudjuk, hogy a srác az most vagy direkt csinálta, vagy ez most full véletlen volt, de elhasználta az erózát, ami nem jelent semmit igazából, mert más nem nagyon tud leszedni vele, mert olyan kártyám most nincsen. Annyi változás történt, hogy a Skeleton Army-t kiszedtem, és kicseréltem a Goblin Curse-re. Pekka. Ez az. Annyira nem szeretem, amikor ellenem van. Akkor mindig kikapok. Vagy hát eléggé nehéz megállítani akkor. Jó, Inferno Dragon minden szükségletet megtett. Jó. Goblin barám, azt mondjuk. Na. Tehát, hogy itt nem lesz itt ilyen. Jó. Mondjuk erre nem kellett volna használni a logot, mert erre fölösleges. Ez mit csinál? Ja, lehet, hogy a Pekkára gyűjt egyébként elixírt. Direkt elhasználja, hogy a Pekka bekerüljön ide a 4 közé. Inferno Dragon le is megy. Witch-et leteszem neki. Segítség. Mondjuk az fölöslegesen rage be, de berage-elte. Jó. Oké, jó, az jó. Az nem lesz jó. Jó, a torony meg lesz. Megvan az első torony. Viszont Goblin Curse nem fog érni semmit, viszont itt pedig bajos. Nem, az Inferno Dragon szedi ugyanúgy. Nagyon jó. Bomber. Az nem jó, hogy ezt csinálod. Így. Most melyikre tegyem rá? Hát... mondjuk ennek nincs értelme így, de... legalább sebzi valamennyire. Túl korán tettem le. Jó, hát... szerintem már nem fogja megnyerni. Nem fogja visszahozni. Úgyhogy... az első meccset meg is nyertük, nagyon örülök neki. Ezt köszönjük. És akkor el is indítjuk a második meccset. Ez is level 11-es, nagyon jó. Én sose kapok ilyen toronybelézéket, hogy tudjam fejleszteni. De se Royal Shape, se semmi. Most lehet, hogy van, de nem tudom fejleszteni. Sose nyitok Poison, az nem jó. Az de jó, rádeselt. Az nagyon jó volt. Oké, Goblin barrel. Tudom, hogy lesz valamilyen, de ezért lerakom. Tornado. Ne! Beaktiváltatta a King Tower-t, ami nagyon nem jó nekünk. Nézzük meg. Hát ha így is megnyerjük. Nem biztos. Így megpróbáljuk. Megint elszizárdozik. Tombstone, arra Mega Knight jó lesz. Nem lesz. Az Ice Wizard nagyon idegesít. Engem egyébként. Én nem szeretem azt a kártyát. Most a Bandittel le is szedjük.
Megint lerak egyet. Azt is leszedi a Nem, pont nem. Ahhoz képest, hogy 11-es, jól állunk egyébként. Infernót ráteszem, tudom, hogy nem fog nagyon érni semmit, de legalább a Wizard meghal. Ez nehéz lesz egyébként, mert lehet, hogy nincsenek annyira jó kártyái, de nagyon okosan használja. Valahogy a Teslát. Az nagyon jó. Nem lesz jó. Most csak emiatt, kihívtam őket. Ó, na. Az nem jó. Valamit oda kéne tenni. Nekem sajnos nincs most poisonom. Jó, legalább jobban állunk itt torony szempontból. Nem tudom, hogy ő most logbétezik-e vagy valami, de eléggé kis elixíres kártyái vannak, és emiatt nagyon jól tud most pusholni. Az arra megy rá, az Inferno. Aj, ne. Mennyi jött le? Goblin Curse kéne oda, rájöttem. Bár az nem sebez annyit, hogy az egyből megölje izéket, skeletonokat, de rájöttem most már. Jó, most ha megint lerakja, akkor azt fogom rárakni. Erre most jöttem rá, srácok. Ebbe a pillanatban. Torony, igen. Ez ráugrik. Igen, most. Ez nem lesz jó, úristen. Nagyon durván nem volt jó ez, de... nem baj. Hát nem állunk jól. Még egy meccsem lesz. Úgyhogy nézzük meg. Most megpróbálok egy... Megint Ice Pekka. Ez a két olyan kártya, amit utálok, ha ellenem van. Hát ez bukó lesz szerintem, már most látom, mivel ő... Úristen. Na, a másik kedvenc kártyámat is lerakta. És nem megy a Teslára rá. Ki gondolta volna, hogy pont a tornyomra megy rá. Jó, hát ezt nem tudom leszedni. Sorry, de ez most annyi lesz az a torony. Mi is leszettük. Dash. Jó, nagyon jó. És még így is lesz egy Lumberjack, a 11-es izét, nem baj. Haj. Jó kártyákkal játszanak. Vagy ha nem is jó kártyák, akkor nagyon jól használják. Szóval... igen, nekem ez a bajom csak. Ezt mindig, amikor meglátod ezt a Pekkát, annyira megijedek egyébként. És nem tudom miért, de megijedek. Jó, ezt gondoltam, oké. Nem. Ez így nem lesz jó. Ne, srácok, ne. Inferno, Dragon, gyorsan. Inferno. Jaj, de jó. Akkor biztos, hogy meghaltunk volna. Csak kettőt beleüt, és akkor vége van a toronynak. Ez megint nem lesz jó, arra megint tud majd Pekkát rakni, gondolom én.
Igen. Le tudta tenni. Ez, srácok, ez nem lesz jó így. Jó, legalább csak annyit sebez már bele. Ne. Nem hiszem el, srácok. Ez nem lett jó. Ezt is elbuktuk, sajnos. Mindegy, srácok, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sajnos most nem ment annyira jól, mint az előző részben. 3 meccsből 1-et sikerült csak megnyerni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Én Bence voltam. Sziasztok!